Srácok, ebben a videóban Brawl Stars-ozni fogunk. Itt az lesz a lényeg, hogy barátommal most fel fogjuk pusolni a Bell meg a Mikómat. Köszönöm be nyugodtan. Hello? Hát azért ilyen izén, de igen, ő a barátom, most itt van fent, az neve, hogy BSC 2020. Friendeljétek be őt is, most megmutatom az én friendizémet is. Gyere, Cool. Jó, invite-om, és most jéghokizni fogunk. Kedvéért beszedtem a gyógyszereimet erősznek. Jó van, oké, na mindegy. Na, őn pusolni fogunk. Menjek, vagy ezzel? Pearl vagy Bonnie-val menjek? Nekem mindegy, szerintem Pearl az jobb, de te tudod. Amúgy most megyek szerintem amúgy jéghokizzunk, vagy menjünk duósódent. Én vagyok jéghokiban. Hát szerintem, hogy 2v2-knek az jobb. Mondom, jéghoki. Jó, az is jó, na akkor menjünk. Jelenteszünk a gyerül? Igen, de amúgy majd lejátszhatnánk majd a tiketeinket. Nem. Nem, ezt abban récs lenne. Hát igen, mert általában szoktak hackek lenni, mindegy. Igen, de a videóban nem régyelünk, érted? A videóban profinak mutatjuk magunkat, érted? Hát ezt mindenki hallotta. De amúgy is tudják, hogy szarok vagyunk. És be is megy egy gól. Vamos. Ha valaki nézi, szerintem az eddigi videóinkban rájöhetett, hogy nem vagyunk világprofi. Hát igen, azért nem vagyunk azért a világ legnagyobb profiai, de azért valamit azért tudunk csinálni. Lesz. Amúgy please kövessétek, mert ő mostantól hanggal lesznek a videók, hanggal lesznek. Mostantól. Valaki felcsongette közben, szerintem meggötte. És be is megy ultival. Vamos. Ne pazarolj ultit, te! Hát jó van, de az úgy nem ment volna be. Amúgy mi idejük, hogy mi osztálytársak vagyunk. Megjött a tesóm, szerintem, vagy a nővérem, nem tudhat. Hát jó, akkor meg nekik azt mondja, hogy ne beszéljenek annyira. Oké, majd mondom, hogy hova be. És ezt nem hallotta senki. Nem én voltam. Igen, na amúgy gyorsan passzolj gyorsan. Passzolok. De passzolj! Jó, mindegy, akkor vidd be a kapuba. Az is jó. Hello, Gól. Ez már easy. Ezt meg is nyertek, és Bellt fogom most 500 kupára felpusolni, és majd utána jön majd a Mikó, de az majd a másik videóban lesz. Majd a Mikó. Szóval de picit pusolunk, most Star Drop, nem jön belőle semmi. Na de hát amúgy igen, ő azért van most hanggal videó, de azért kezdem most hanggal, mert eddig most jöttem rá, hogy kell hanggal videózni, de úgy már lett volna a hanggal videó. Amúgy itt van a QR kódom, gyors megmutatom. Főleg be akartok friendelni, akkor megmutat. Ja, akkor a QR kódomat azt megmutattam, amúgy neki nem tudom megmutatni a baráton, de viszont a ID-ját be tudjátok rajta friendelni, amúgy ő is jól játszik. Deriledet mutasd meg a Deriled azért az nagyon durva a Derije a csávónak, a barátomnak, Gömbinek. Megmondom pontosan, hogy a Deril meg az Edgar a hanyadik Magyarország. Jó van, oké, de redízzünk. Amúgy neki Magyarországon neki a Derije a 102. Magyarországon legtöbb kupás. 138. 138. Edgáron meg 238. Tudom, én Cordéliusom valami 500, de amúgy én benne voltam a lokál 185-ben, meg a lokál 175-ben. Igen. Ja, igen, arra emlékszek, hogy ő Dinával ő a 26. volt a Magyarországon, legtöbb kupás. És aki nem hiszi el, van fényképen rólam, ahogy szerintem már letöröltem. Okos vagyok, szerintem. És hát de csinálj már valamit. Csak egyszerűen ultival. Nem ultizok, mert nem vagyok éh. Érted, nem tudok? Értem. Azért azok sebeznek. Az a Náni azért sebezne meg az a Pearl. Lehet, hogy azok tudnak sebezni azért, látjátok. Meghaltam a Pearl-től. Jó, azt, hogy gyors meg tudod ölni, az azt hiszi, be tudja tricksátolni.
Ne! Majdnem belőtted. De öngolt nem lehet lőni, ezt nem tudtad te? Ja. Bocs, akkor. Nem tudtad te? Nekem Bocs, akkor ő csak lődd el. Az is jó. lőttem meg. Hát elment. Annyi lényeg. Tudom, az is jó. Szerintem ne veszünk, mert szerintem inkább jobb lenne nyerni, nem? Hát igen, azért... Ó, az meg megpróbált azt a titkosot használni. Jól elaltó. Így, szép volt. De nem! Az a baj... Jó, az nem csak lőd el, azaz. Azért ez mekkora nagy mentés volt tőled. És onnan jó, és az ultizik. És hogy magával így elkezdett ultizgatni a csávó. Állj, csak leromboltam a falat. Igen. Most itt ez a baj, azt mondja, hogy most nincs itt falunk. És ezt be fogja lőni. Azért most okosan kell, most ne régyelj. Ne régyelj azért. No problem. Hát jó van, hát néha azért mi is hibázunk. Hát mi is néha azért hibázunk. Lőd el, oda! Jó, az is jó, az is jó. Az jobb. Jó, döntetlen, amúgy ezt még ki tudjuk hozni talán nyerésre, de ez egy picit nehéz. Nyugodjatok meg, srácok, mi nem Aha. Az nem rossz, az nem volt rossz azért. Az ott azt hiszi, hogy betiksatolja. Ne, meghatom. Lőd el. Az bemegy. Romboljon, ne rombolódjanak, mert az ellenfélnek van a többen. Nem vagyok hülye. Ne! Ultizd el! Az nagyon jó lehet! Ne, és pont nem rombolódtak le a falak. Menj oda gyorsan! Ez nagyon Nem baj, de amúgy szerintem váltsunk már egy picit 2v2 knockoutra, szerintem váltsunk már át egy picit 2v2 knockoutra. Egy picit váltsunk át, de amúgy szerintem most nem használjuk el a idénket, majd a következő videó majd elhasználjuk majd a ticketünket. Most ez a 2v2 knockout, ez talán jó pálya lehet. Csináljunk megint még egy videót, Zoli, csak az, amikor farm legyen. Az majd holnap, Ja, igen, srácok, majd lehet, hogy holnap fogunk egy olyan videót csinálni, hogy Mikó farm. De ő farmoljuk a Mikóra nekem a kupákat. Aztán neki is farmoljuk, amúgy a 36 000 kupát azt nagyon szeretném már, mert már közel vagyok hozzá, 35 500 kupán van. Vagy mennyi? Az jó. Ezek eléggé botnak néznek ki. Azért bohóc, azért az mindig kell. Szóljuk szépen. Hát igen, azért egy picit azért toxikok vagyunk, de most azért... Nézzétek el a toxik brigát, hogy noobok vagyunk, de toxikok. Igen, mert azért, mert amikor győzünk, akkor azért boldogok vagyunk. Az jó. Na most ezt megkapta nagyon. Igen. Az most megkapta. Milyen módon megnézni ez a csávó, aki ellenünk volt a videót, az... Bro, plissétek, hogy iratkozzatok fel, mert amúgy úgy döntöttem, hogy egy ilyen 1000 feliratkozónál már lehet, hogy már egy kicsit már megmutatom talán az arcomat. De ődet lehet, hogy már face reveal lesz. Szóval please iratkozzatok fel. Yes. De tudom, ez még egy ilyen kezdő csatorna. Az 1005-i videó? Hát tudom, hogy ez ilyen kezdő csatorna, de azért már több videót fogok csinálni, mert most azért nem olyan sok videót csináltam, de mostanában egy ilyen 1 hetente 2 azért fogok csinálni talán. 1 hetente 2 videót. Az a botja volt, a Leon. Azért attól egy kicsit félek attól a Beától. Egy hétben 3 videó. Majdnem eltalált a Bea. Jó. Vagy a B. Egy hét 2 vagy 3 videót kell csinálnod, oké? Hát kettőt csinálok egy héten, és akkor az úgy jó. Szerintem legalábbis. Ezt meg kell csinálni. Ezen a héten csináltál már 2? Ezen a héten szerintem ez lesz az első videóm. Nem baj, lesz még. Holnap csinálunk még egyet, azt meglátjuk. Az lehet, hogy nem holnap lesz, hanem holnap után, mert azért még Beát azt fel szeretném, de hát, hogy ebben a videóban azért Beát fel fogjuk pusolni, tehát ez eléggé hosszú videó lesz, de majd kicsit majd kivágok belőle, majd egy picit majd kivágok belőle,
Akkor most 500-ig egy picit ki fog belőle vágni a videóból, egy picit ki fog vágni belőle. Mi? Te tudsz vágni? Vagy nem úgy kivágni, hogy meg fogom állítani a felvételt, és akkor úgy. És akkor egy picit, mert ő majd túl hosszú lenne a videó, az, hogy izé pusoljuk a belt, és úgy playagenezzünk majd, jó? És majd láthatják, de hát hogy most szerintem most nem sokára visszatérünk, csak egy kicsi pusolással később. Visszaváltottunk jéghókira, mert hát a 2v2 knockout az annyira nem vált be. De hát hogy most egy ilyen 300 kupán lehetek, egy ilyen vellel. Szóval amúgy pusolunk, de azért eléggé nehéz. Nem sokára visszatérek. Na hát megnyertünk még egy meccset, meg is van 300 kupán a Bell. Jó, majd majd 350-nél megint jelentkezek. Akkor úgy döntöttem, hogy amúgy 400 kupáig fel fogjuk pusolni. 500-ig majd esetleg majd valamikor fel fogom pusolni, és akkor majd csinálok valamit, de most csak 400-ig akarom, mert az eléggé sok idő az, ameddig te felpusolod az izére, 500 kupára, az eléggé sok idő, de hát hogy... Hát, most 400. Jó van, oké, mert 400 kupáig pusolunk akkor most már, és akkor majd egy másik videó, hogy megcsinálhatjuk majd a 500-ot. Amikor majd többes lesz a karja, az ennyi. Hát igen. Igen. Egyesen nem túl könnyű 500-ig írni majd, meg egy 7-esre. Én majd váltogatni fogom a karímat, ha így jó dérekkel, ami szerintem jobb lehet erre a napra. Felopam, csalókora. Na most látni fogják a profi playerinket. Hallod, de profi vagy volt is. Igen, azért ez most szép volt. Meg is nyertük. Emlékszem, akkor lekeriztem neked legutóbb, bocsi. Mítik, lesz a szádról. Na mit nyitsz belőle? Mire? Bimbire egy jó skin. Mi bimbire? Amúgy a klánunkban már nincs hely, de esetleg, hogyha 8000-nél több kupások vagytok, és akkor vagytok, mindjárt megnézem, de hát az ugye a Mate Soap Skinál 69-nél több kupások vagytok, akkor már be tudtok lépni. De hát, hogy már egy ilyen 9000 kupától már be tudtok lépni a klubba. Mert azt tudjuk klikkelni. Szóval azért eléggé jó, de arra is ízi azt... Nem klikkeljük ezek az 1000 kupásokat? Igen, ami ezt klikkel már ki, please, mert azok ilyen nagyon pici kupások. Az ilyen... De nézd ide! Azt ne! A 29-est azt ne! Én kisakuntom. Ezt a egghead? Aha, igen, azt ne. Többit azt igen, azt egy ilyen azt 8000 kupáig izéljétek már ki, csak még a Mateus 2.0-át ne. A Fenget is, meg a Apad, Mr. Toxic. Azt nem, az a tesóm kisakon. Jó, várjna, akkor már kapóló 9-et. Jó, most csak az kell. Aha, igen, mert a 188 ez egy OG player nálunk, de hát, hogy ez bent van már, azért már eléggé sok ideje a klubba. Azt nem kell. Ez így jó. Be tudtok lépni. 5 darab helyben jelentkezzetek, majd amúgy akkor válaszunk, de most nagyon sok ilyen, nem tudom, hogy most kiklikkelte ezeket. Na mutassad meg felé a videódba a klánunk nevét. Ja, igen, a klánunknak a neve az hogy Brawl Gang, ugye, az, hogy Brawl W-vel, és ugye így gang. De hát, hogy itt a klubunknak neve, gyertek be, még 5 darab hely van, siessetek. 8000 kupától lehet belépni. Igen, persze, redizek egy perc. Jó, redizünk. Hát 400 kupáig fogunk felpussolni, ez a lényeg. És úgy szerintem a 36 000 kupa az már nem sokára meg lesz. Azért meg most majd csinálom majd olyan videót, azt, hogy bemutatom a brawlereimet, meg a skinjeim, hogy milyen brawlerek, meg milyen skinek vannak meg nekem. Azokra. Van olyan brawler, ami nem skin, de szerintem azért nem annyira rosszak. Az nem ma lesz, szerintem az majd jövő héten valamikor. Jön a Bibi. Vagy lehet, hogy ezen a héten csináljunk 3 videót.
Nem ment be. Az a baj, hogy nem ment be. De amúgy nem volt rossz, csak nem ment be. Meghalok. A Matitól meghalsz? Hát 203 HP-val nem élek túl egy matikadnál. Az a Bibi, az... Az a Bibi, az a baj, most nagyon erős volt. Nem vesztünk. Hagyjad, nem baj, ezt még vissza lehet hozni, de hát még nincs veszve minden azért. Az így mi a tököm? Bocsánat, de azért ez jó volt, ez jó volt. Az a Bibi, az nagyon sokat sebez. Volt az meg. Ez 7-es volt. Hát szerintem az még több is. Hát 7-es az biztos hallod, mert hát van gezsitje. Linat is. Na mindegy. Amúgy szerintem nem sokára meg fog lenni a push, de nem akarom ezt a videót annyira hosszra csinálni, de hát ezt ilyen 18 percig talán fogom csinálni, és akkor... Jó, hát jó, végül is jó amúgy. 18 percig akarom amúgy csinálni ezt a videót, szóval egy picit majd el fogunk róla térni. Az a Gummy Burnitár, arra így nagyon figyelj. Besétál azonban. Lőd el! Rohagy gyorsan, mert le fog járni az idő. Ó, az mekkora trickshotot letol! Hát lehet, mert amúgy itt még lesz itt még izé. Meg fog döglenni. Vagy nem? És mekkora trickshotot letolok ultival! Az nagyon jó! Megíthatatlan csapot visszahozza. Igen. Hát, érzétek meg, nincs semmilyen lehetetlenség. Látjátok? 2-0 volt, és visszahoztuk 3-2-re. Hát soha ne adjátok fel, amúgy ez nagyon jó. És amúgy majd, hogyha esetleg a YouTube nem tiltja le a kommenteket, vagy nem tudom, akkor majd írjátok le azt, hogy hány kupások vagytok. Vagy például az, hogy ti mennyire, az, hogy ti melyik brawlerre vagytok ti a legjobbak. Mondjuk vagyok, hogy amúgy a közben majd milyen csávok fognak joinolni a klánba, azért most meghiszem. De remélem, hogy bejoinoltok, mert amúgy igen, mert amúgy itt Megatree-be... Igen, ide félre, de hát Megatree-be is azért megcsináltuk a 9-est. De hát azért Megatree-be is megcsináltuk a 9-est. Megatree-be. A 9-est azért megcsináltuk a klánnal, szóval azért itt megapigezni is szoktunk, de azért az a Megatree-be azért ott nyomtuk neki azért rendesen. Én a Megafánál jön. Megint betrickshatolom. Ez easy, Zoli. Ez nagyon jó, de amúgy szerintem ezek lehet, hogy botok, nem? Látjátok így, közelről egy... Ó, az a Kyle, az most nagyon jól csináltad, és ha nekem, hogyha lesz ultim, akkor nekem akkor, hogyha lesz ultim. Mert akkor be tudom megint trickshatolni. Amúgy szerinted nézni fogják ezek emberek a videót, akikkel játszunk? Szerinted nézik? Nem. Remélem. Gyorsan! Ultizbe. Vagy itt az is jó, de az pont megfogta a szem, de hallod, amúgy ide kéne nekem passzolni, nekem van ultim, és be tudom trickshatolni. Nem fogta meg a szem, csak a falról. De megint a falról! Mindig a falról. Engem meg megfogta most a Kárl. Adott most én amúgy ezt én így szoktam belőni, passz. Nem baj, nem baj. Ez én oldalra szoktam állni, amikor jönnek oldalról. Milyen okos vagyok, oldalra szoktam állni, amikor jönnek oldalra. Igen, de az most, az a Kyle, az most nem. Van ultim, passzold ide. Passzold ide, gyorsan te menj be ért és passzold ide. Nem tudok, mert meghalok egyből, hogyha bemegyek a kolóra. Gyorsan! Passzoltam! Lőd. Ne, és nem tudtam ellőni. Jó!
Ezt most elvesztett volna, de mindegy, mert amúgy itt még tudunk pusholni. Amúgy nekem majd ezután majd meg kell csinálnom a házit, na mindegy. Pusoljunk. Jó van. Jó, de holnapra kész lesz. Ezt a videót, ezt szerintem egy... Ha a videó nem 7 órás lesz, akkor ja, igen. És most egy pici pár kört kivágunk, mert már 20 percnél tart a videó, szóval pár kört kivágunk. Hát megint, egyszerűen ez nagyon nehéz a push, szóval úgy jöttünk azt, hogy 350-ig. 58 000 kupát, Várj! okont az ellenség. Várj, ezt most én is megnézem, de amúgy... A Shade 58 000 kupás. Így jó, hát ez a... Meg 36 000 és megvan az összes karrier. Igen, hát ez nagyon durva, de ilyen kemény ellenfeleket kaptunk, de amúgy 350 kupáig fogunk pusholni, úgy döntöttem, és majd egy másik videóban, majd nem tudom, majd lehet, hogy ezen a héten, esetleg 3 videó lesz, de ezen a héten majd megcsinálok majd a 500-at vele. De addig fejlesz fel azért a karidat. Jó, hát most is fel tudnám fejleszteni. Akkor fejlesz. Majd Kobi kör. Más mapra nem baj. Milyen másik mapra? Az a tudtos pizzes. Na, jó, na úgy mindegy. Amúgy mindjárt jövünk a 350 kupánál jelentkezünk. Ő lett 348 kupás. Az utolsó kört megmutatom nektek, az utolsó kört. 158 kupás. És majd fogunk egy olyat csinálni, hogy amúgy úgy döntöttem, hogy majd a Brawl Pass-t majd a questeket majd megcsinálom, és csinálunk majd olyan videót, hogy kinyitom a Brawl Pass, mert amúgy most 31, és amelyik mindegyiket beklémeltenő, és a 31-től mindennek fogunk nézni, Lego Star Dropot, meg mindent. Meg fogunk nézni videóba. Akkor gyere rám, te Kenji! Meg fogunk dögleni. Videóba majd meg fogjuk nézni. Persze, és a plusz fogjuk. Star Dropokban amúgy remélem, hogy majd fogunk nyitni valamit. Az a Mortis azért most... Az a Mortis, amúgy ez nem játszott rosszul. Az a baj, hogy ez erős ez a... Ő, te az egyikére másik oldal. Nem megyek rá. Egy lövés voltam neki. Mennyi döntse van? Hát az a kardos, egy 2000. Az a Kenji, az nagyon erős. Jöhet ezt vesztett. Csodahal, de 2 kupa. Az nem olyan sok. De menj már el a életembe. Mielőtt azt hinni valaki, hogy káromkodni fogunk, nem fogunk. Eddig se káromkodtam a videón kívül se. Igen. Igen, mert mi nem vagyunk mi olyan emberek az, hogy elkezdünk itt káromkodni. Csak hát egy kicsit toxik. Nem én voltam. Zoli volt az. Hallod, néznek, Zoli. Jó. Jó néznek. Akkor itt most jól kell szerepelnünk. Most hangosabban fogok. Az mennyit sebez az a Kenji. Elvesztettük 2 kupa, jó, azt már megcsináljuk, ezt már duós ódámba. Ezt már megcsináljuk, gyors duós ódám. Azért nem le fogunk kempelni, de azért duós ódámba ezt megcsináljuk. Gyorsan, srácok. Ez olyan hosszú. Ő majd amikor már csak 2 team, mi meg a másik team fog maradni, majd akkor majd visszatérünk. A srácoknál vissza is tértünk. Ő már csak van, szóló van. Vagy egy showdown van. Azt tudtam jól erre. Ő meg please, nem akarok. Én biztosra akarok menni most. Nem akarok még egy meccset végigcsinálni. Te 10 power cube-unk van. Az ott nagyon nem jó. De még lehet esélyünk. Az ott nagyon jó. Le is hozzuk. Na és srácok, ennyi is lett volna a bepusolás. Majd a következő videóval felpusoljuk 500 kupára. Iratkozzatok fel a csatornára, ha még szeretnétek több videót látni. Valamit írtak a klubban. Nézzétek, Nokisu, mi a... Na mindegy. Amúgy sziasztok, srácok. Te is köszönjel. Sziasztok, srácok. Na de hát ennyi lesz a videó, sziasztok! Majd csinálni fogunk ezen a héten még videót, nyugodjatok meg, sziasztok!